A Redmi Watch 4 egy igazán nagyszerű termék. Ez egy 40 000 forint alatt kapható okosóra, LTPS AMOLED kijelzővel, alumínium kerettel, edzett üveggel, vízállósággal, beépített GPS-szel, pulzus, véroxigén, stressz és alvásfigyeléssel, ráadásul akár 4 hetes üzemidővel. Elég komoly a cucc, ezen az áron eléggé sokat nyújt. Én Renátó vagyok, a videóban pedig bemutatom, hogy milyen óra lett a Redmi Watch 4. Ha megveszed, egy ilyen fehér dobozkában kapod, amiben az órán kívül egy kézikönyvet és egy kéttűs USB-s töltőkábelt kapsz. Jól be van bugyolálva műanyagba, kellett egy perc, amire leimádkoztam róla, de megérte. Nos, hát így néz ki, van egy kis Apple Watch beütése, az biztos, a háza műanyag és kapott egy alukeretet, ami miatt sokkal minőségibbnek érződik, valamint van egy forgatható koronája, ez ráadásul acél, és van rezgő visszajelzése is, pontosan tekerhető. A szíj gyorsan leoldható, ezáltal könnyen cserélhető, gondolom később lesz majd nagy választék belőle. A szíj az gyárilag ilyen fura, pöckös megoldás, jól állítható és stabilan is tart, de a felvétel egy kicsit macerás. A gyári szilikonszíjjal együtt 48 grammot nyom összesen, kényelmes a viselete, egyáltalán nem nehéz, a relatíve nagy méret ellenére. 5 ATM vízálló, alkalmas úszáshoz és a gyártó leírása alapján összesen 18 féle vízisportra. Szerintem pofásan néz ki, és minőségi az egész, ennyi pénzért ez több, mint jó. A kijelző jó nagy, 1,97 hüvelykes AMOLED LTPS panel adaptív képfrissítéssel. A 60 Hz kellemes folytonosságot ad neki, míg 5 Hz-ig is le tud menni az energiahatékonyság érdekében. A max fénysűrűség 600 nit, amivel azért napfényben is jól látható. Van mindig bekapcsolt kijelző funkció is, intelligensen is működik, például letakarva, hosszú ujjú felsőben kikapcsol, így spórol az árammal. A pixelsűrűség is remek, a megjelenítés nagyon éles, és a színek is szépek. Azt kell, hogy mondjam, hát igazán kiemelkedő ennyiért, és a méret miatt egyszerűbben használható egy sima aktivitásmérő pánthoz képest. Megvannak az intelligens funkciók is, nem csak az Always On Display-nél, azaz például felemelésre vagy érintésre is bekapcsol, és természetesen a fényerő is automatikusan állított. Számlapból rengetegféle van, tényleg mindenféle stílus, így talán mindenki talál megfelelőt, valamint a számlapok szerkeszthetők is, például a színek vagy a ráhelyezett widgetek. Ezek az órára rátölthetők a mobilappból, és az órán utána cserélgethetők vagy módosíthatók. Hardware terén nem lehet tudni, hogy mi van benne, ez egy elég zárt rendszer, és sem a chipet, sem a memóriát, sem a tárhelyet nem tudjuk, ezekhez nem is lehet hozzáférni. Az biztos, hogy a 60 Hz-es megjelenítéssel abszolút sima, akadásmentes, kellemes használati élménye van, és nincsenek várakozások. A rezgőmotor nagyon erős, ez engem például zavart is, amikor mondjuk jöttek az értesítések, és az erősségen csak felfelé lehet csavarni, lefelé sajnos nem, maximum kikapcsolni. Szenzorok terén van egy új 4 csatornás PPG érzékelő, mér pulzust, véroxigén szintet, stressz szintet, valamint van alvásfigyelés is. Van beépített 5 csatornás GPS is, így mobiltelefon nélkül is tudja logolni a kültéri sportokat, és természetesen van Bluetooth is, mellyel ugye össze lehet kapcsolni a telefonnal, de más eszközökkel, mint például fülhallgatóval vagy egyéb mérőszenzorokkal sajnos nem párosítható. A szenzorok által mért adatok nyilván nem orvosi szintűek, de nyilván nagyjából viszonyítási alapnak jók, a pulzus elég pontosnak tűnik, ahogy a GPS is abszolút korrekt, főleg az árcímkéjéhez képest. A mérések folyamatosan is beállíthatók, szerencsére, mert ugye ennek úgy van értelme. A Bluetooth kapcsolat stabil, ezen keresztül egyébként telefonálni is lehet, a készülékben van mikrofon és hangszóró is, ezek beltéren jól használhatók, de például tömegközlekedési eszközön vagy zajos környezetben már nem lesznek jók. Sajnos NFC a nemzetközi modellben nincs, mobil fizetésre tehát nem használható, és SIM kártya lehetősége sincs, bár azt hiszem, hogy ezen az árszinten ezt senki nem is várja el tőle.
Sportok közül több mint 150 féle van, amit tud mérni, ezeket a sportmenüből szépen ki lehet választani és el lehet indítani. Tényleg van minden is, érdemes őket átbogarászni, még társasjátékok és sakk is van. Edzés után az adatok azok szépen részletesen leolvashatók az óráról is, ezzel tehát nincsen gond. Szoftverből a HyperOS-t kapta, ennek is a legalapabb verzióját. Appokat telepíteni nem lehet, mindenből az alapot kapjuk, de egyébként ez nem baj, mert nagyon jól használható így. A főoldalról lefelé suhintva az értesítéseket találjuk, melyek iPhone-nal is működnek. Alulról felfelé suhintva a vezérlőközpont jön be, jól értelmezhető ikonokkal, oldalra suhintva pedig a widgeteket találjuk. Ezeket, valamint az óra menüjét, elrendezését és főbeállításait mobiltelefonról lehet és célszerű elvégezni, ehhez a Mi Fitness appal kell az órát a telefonnal párosítani, ez egy sima QR kód beolvasással működik, szóval pofon egyszerű. A telefonos appban 4 fül van alul, egészség, edzés, készülék és profil. Ha az egészségbe belemegyünk, itt láthatók az óra mérései, én úgy gondolom, hogy ezek magától érthetődők és teljesen intuitívak, hogyha belemegyünk egybe, például a pulzusra, akkor láthatók a mérések időpontra lebontva. Az edzés fülre kattintva edzéseket lehet indítani, például futás, gyaloglás, bicaj vagy futópad, ezek folyamatában innen is követhetők. A készülék pedig a csatlakoztatott eszközöket mutatja, jelen esetben a Redmi Watch 4-et, itt lehet manuális szinkronizálást is kérni, meg látható az aksi állapota. Óraszámlapok innen tölthetők le, ezt már ugye mutattam, választék elég nagy. Az órát innen is lehet konfigurálni. Az értesítéseket itt lehet beállítani, hívásokat, pulzusmérést, alvást, véroxigént, stb. Ezeket érdemes mind bekapcsolni, hogyha már vettél egy ilyen órát, mert gyárilag kikapcsolt állapotra van állítva minden figyelés. Innen is átrendezhetők a widgetek, vagy az alkalmazások sorrendje, és például a rezgő beállítások is, illetve szoftverfrissítés is indítható. Azt gondolom, hogy ez a felület is abszolút magától érthetődő. A profil pedig nyilván a saját felhasználó profilodat jelenti. Az adatok Stravával, Google Fit-tel és Apple egészséggel is összeszinkronizálhatók, ezekbe a szolgáltatásokba is átküldi a méréseit, hogyha ezt bekapcsolod. Üzemidő terén nagyon acélos az óra. A gyártó szerint mindig bekapcsolt kijelzővel 10, anélkül 20 nap az üzemidő, extra energiatakarékos módban pedig 30 nap. Ezek az értékek bőven valósak. Én minden mérést egész naposra állítottam be, valamint a mindig bekapcsolt kijelző is aktív volt, így körülbelül ilyen 12-14%-ot merült le egy nap alatt, ami egy hetes üzemidőt feltételez, ezeket kikapcsolva 2-3 hét is simán elérhető, ami ugye vicces egy egynapos Apple Watch üzemidő mellett. Úgyhogy ez volna a Redmi Watch 4. Összességében azt kell, hogy mondjam, hogy megint csak le a kalappal a Xiaomi előtt. Ebben az árszegmensben a nagy gyártók nem kínálnak órákat, a Xiaomi rálőtt erre a szegmensre, és de jól tette. Egyszerűen nem tudok mondani ezen az áron semmit, ami ennyire komplett okosóra lenne, egy ilyen jó kialakítással és kijelzővel, GPS-szel és egészségfunkciókkal, remek üzemidővel. Hátránya persze van, nyilván NFC nincs, valamint appok sem telepíthetők rá, de így is több, mint korrekt. Akiknek a videóban elmondott funkciók megfelelnek, és nem szánna többet 35-40 ezer forintnál egy ilyen termékre, az nyugodtan megveheti, ennyi pénzért egy remek okosóra lett a Redmi Watch 4. Ti mit gondoltok róla? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést köszönöm szépen, hogyha teheted, akkor kérlek nyomjál rá egy lájkot a videóra, és iratkozz fel, hogyha érdekel a tech. Köszönöm szépen még egyszer, sziasztok!